Ez is lehet, nem? És mi ez a gödör itt? Nem akartak még egy házat, vagy valami, azt előkészítették oda akkor a izéhét. Ez nem lett kész. Aha. Nem. Tudom én, próbáld meg. Jaj, köszönöm. Úgy, de tetszik neki. Szép a szám. Szó se róla. Mondta Mandornak, én nem is gondoltam, hogy ilyen szép helyen laknak. Egyik szebb, mint a másik anyára járunk. Na minek a hátuljában is. És milyen jó levegő van már. Finom? Hogy csak ide? Robi, a folyókút? És lehet. De a múltkor itt jöttem le. Tavaly össze. Tudom, amikor ezért már mentetek. Aztán volt egy-két olyan, hogy egymást cibáltuk. Járható, érted? El tudlak írni. Ennek beleküldtem a közepébe hülye fejjel, mikor fel volt ázva. Hú, hát azt hittem ott hagyom a motort, azt hatom egy gyalog. Egy lábánál.